2004. január 19-én alig 30 meghívott vendég érkezett a Bajor Katolikus Akadémia müncheni székházába. Ugyanis ezen a napon ült le először egymással vitázni Jürgen Habermas és Joseph Ratzinger, a későbbi 16. Benedek pápa. Az évtized vitáján ez a két név két eltérő világnézetet szimbolizált. Míg Habermas filozófusként a frankfurti iskola és a szekuláris hagyomány képviselője, addig Ratzinger a teológia professzoraként az egyház tanításának kiművelt őrzője. A beszélgetés így már a vitapartnerek személye miatt is nagy érdeklődésre tartott számot, amelyet annak témája, a szabadelvű állam morális alapjai csak tovább növelt. A téma pedig egy harmadik, a vitán nem jelenlévő személyt juttatott eszükbe. Habermas úgy fogalmazott, hogy a vita téma arra a kérdésre emlékeztet, melyet a 60-as évek közepén Ernst Wolfgang Böckenförde fogalmazott meg. De kicsoda Böckenförde, és mit állított, ami 40 évvel később a történelmi jelentőségű dialógus alapjául szolgált? Böckenförde frissen habilitált egyetemi professzorként az állam kialakulása, mint a szekularizáció folyamata címmel előadást tartott az Ebrachi szemináriumon. Ebben az előadásában fogalmazta meg azt a tételmondatot, amely később Böckenförde paradoxon néven vált világszinten ismerté. Hogyan is szól ez a mondat? A szabadelvű, szekularizált állam olyan előfeltételekből él, amelyeket ő maga sem tud garantálni, állította. Ezzel legalább annyira jelentős tételt fogalmazott meg az államelmélet területén, mint amilyen Einstein tömegenergia ekvivalencia megállapítása volt a fizika területén. Hiszen a professzor azt állítja, hogy a liberális állam csak akkor állhat fenn, ha a polgárai számára biztosított szabadság belülről, az egyes ember morális szubstanciájából és a társadalom homogenitásából fakad. A paradoxon abból ered, hogy a liberális állam ezeket a belső szabályozó erőket önmagából nem tudja garantálni, hiszen csak úgy tudná, ha mindeközben feladná szabadelvűségét. Ha a liberális állam nem tudja a saját alapját biztosítani, akkor mire támaszkodhat? A német professzor több lehetőséget is megvizsgál, de úgy véli, hogy miként az arisztotelészi polisz tradíció, ahol a közösség minden javak fölött áll romantikus újjáélesztése, úgy egy központilag előírt állami ideológia meghirdetése is veszélyeztetni az állami szabadságot. Így azt a kérdést teszi fel, hogy végső soron nem azok a belső késztetések és kötelékek jelentik-e a szekularizált világi államnak létalapját, amelyeket polgárai vallásos hite közvetít. Fontos, hogy Böckenförde rögzíti. Ez nem azt jelenti, hogy a szabadelvű államnak ismét keresztény állammá kellene válnia, hanem azt, hogy a hívő keresztényeknek is meghatározó feladata van az állam megőrzésében. A 2004-es vitában, bár Habermas kritikusan viszonyult Böckenförde megközelítéséhez, és fenntartotta annak lehetőségét, hogy az alkotmányos alapelvek racionálisan is megalapozhatóak, mégis elismerte, hogy a filozófiának jó oka van arra, hogy hajlandó legyen tanulni a vallási hagyományokból. Ratzinger pedig nem ekkor, hanem már egy jóval korábbi előadásában reflektált Böckenfördére, ahol radikalizálja a paradoxont, amikor úgy fogalmaz. Saját meggyőződés nélküliségünkkel megfosztjuk a társadalmat attól, amely objektíven nélkülözhetetlen számára, emberségének és szabadságának szellemi alapjaitól. Ezzel a későbbi pápa cselekvési programot kínál a keresztények számára a böckenfördei gondolatiság alapján. Ez pedig hitük nyilvános megvallása. Jancsó András, az Axiómán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axióma YouTube csatornájára.